szeretnék az, hogy mutassunk valami jót is, vagy legalábbis többé-kevésbé jót. Hátradőlni egyáltalán nem kell. Viszont a könyökizület mozog. És ugye terhelés a derékről a bicepsre tevődik át. Akkor a következő tricep gyakorlat. Lehetőleg minél messzebb állva a csigától. Minél nyújtottabb karra. Ugye hátizom dolgozzon. Viszont ezt tricep gyakorlatnak csinálják. Csukjára egy gyakorlat. Kiemeled, lehetőleg 160 kg-val. Koncentrálsz és mint a galamba moszkva téren. Ha tényleg akarsz dolgozni csukjára, akkor a válladat húzd fel inkább. Következő gyakorlatunk a guggolás lesz, amivel igen súlyos sérüléseket lehet összeszedni, ha a következőképpen oldjátok meg a feladatot. Elhelyezkedj szépen. És mint a büdös bogár, gömbölj háttal, megugolsz! És gömbölj a háta? Így van. Hú, az hagyd abba. Bazd meg. Szóval valami hasonló. Még egy guggolást bemutatok, amikor nagy súlyra megy rá az illető, mondván, hogy ezzel majd jön a tömeg rendesen. El, koncentrál és guggol. Azért jó, gyorsan megy le. A megállításnál a térdizületet az gyilkolja, viszont baromi nagy súlyt lehet használni. Azért vedd már fel azt a láptológépet. A forgatás. Hasizom következik, ami így néz ki. És a derekamat nézzétek, ami végig egyenes, és ezzel abszolút kiküszöbölöm a hasizom munkáját. Combból és csípőhajlítóból húzom föl magam. Ugyanis a hasizom csak akkor dolgozik, ha a vállövet emeled fel. Szóval amiket most bemutattunk gyakorlatokat, ezeket ne próbáljátok meg, ezek azok, amiket ki kell küszöbölni, és amiket olvastok, láttok videókon, hogy na ez a szabályos, így kell csinálni, az csak irányadó. Ugyanis minden ember más. A lényeg, hogy érezni kell az izmot. Ezt kell megtanulni, hogy koncentráljatok arra az izomra, amit éppen edzetek, és ha érzed, akkor a gyakorlat jó. Szeretnék még egy utolsó gyakorlatot bemutatni nektek, ami a teljes felső testet edzi. Egy kis helyre lesz szükségem. És ezt otthon is lehet gyakorolni. Ez mindent megmozgat. Ez azért aljas volt.